beállni. Mászhoz képest milyen szinten más sebességtartomány. Bár Erik Mász nagyot vicsori. Mász megpróbálja, Johannessen nem tud. Mász is leszakad, Carapaz tud velünk jönni, de kérdés, hogy meddig. Na, az oda is szólt egyébként, hogy le is fröcsköli. Teljesen igaza van amúgy, teljesen igaza van. De milyen érdekes, nem, hogy a két ember, a Pötty és a Sárvatikos mennyire nem arra koncentrált, hogy tényleg csak arra, hogy arra minden erőt csak a pedálokba beletenni. De ez jó volt, hogy Carapaz kicsit meglocsolta. Ott maradt testőrnek. Az nagyon komoly, hogy Carapaz ilyen felzárkózások után be tud állni Vingegaard tempójában mostanáig. Most már kezd megúszkálni. Hát ez kicsit olyan volt, mint amikor Walter Atti próbált beállni Pogačarnak. Egy ideig bírta, nagyon szép volt, de... De Evenepoel nagyon szépen menedzselni ezt a hátrányt, gyönyörűen csinálja. Nagyon szép ez a saját tempó, amit csinál. És figyelj, 18-19 másodperc egyelőre, az nem sok. Na majd Carapaz most Evenepoelnak próbál beállni. Még lehet is, hogy Evenepoel tempóját bírni fogja egy ideig. És végig Vingegaard vezet. Only the best obsess.